Sziasztok, én Patrik vagyok, és hát igen, jól veszitek észre, nagyon sok ideje nem volt videó, úgyhogy most itt a legújabb videó, gondoltam játszok egy kicsit, úgyhogy tessék. Egyébként hamarosan érkeznek az új végigjátszások, majd sajnálom azért nincs videó, kicsit alábbhagyott a kedvem, mert most fogok beszerezni egy új eszközt, egy LG G3-at, és ugye arról, az egy nagyon erős telefon, arról már menni fognak ez elég szar lett. Az új játékok, értitek, nagyon jó videó, minőség, stb. Tehát, igen, így lesz. Lesz, amik új, talán nektek lesz egy Star Wars The Complete Saga végigjátszás, és egy GTA San Andreas. Hát, nem tudom, hogy végigjátszás se, még nem játszottam még igazából GTA-t, nem tudom. Szeretek GTA-zni, de úgy, hogy most leüljek, és nyomom a küldetéseket, ahhoz így soha nem volt elég lélekjelenlétem. Most talán a GTA 5, amit így tudok játszani. Hát akkor mit tudnék még mondani? Nem sokára csinálunk videót öcsémmel, aki szintén videózik. Nézzétek meg a csatornáját, Kristóf Gameplay. Hát igazából kevés videó, meg szar videó. Most itt röhög mellettem. De nem tudom, nézzétek meg. Lehet, hogy valakinek bejön. Na, tehát, hogy igen, Kristóf Gameplay, lesz vele videó most, talán Minecraft együtt játszás, és 8 8-ball pool, na igen, 8-ball pool vele. Ezekre most így számíthattok. Mivel így most pofázok, és nem bírtam a játékra koncentrálni, ezért valószínűleg Antóni barátunk szarrá fog verni, de nem biztos. Most innen például el tud rakni. Hát igen. Na, szóval ezek az új gyerek. Egyébként most a közeljövőben fogok venni új ütőt. Ugye láthatjátok, hogy a standard ütőm van. Most fogok venni majd 10 pulkást. És most van 15. És abból tudok majd venni egy... Mindjárt megmutatom, hogyha újra Antóni jön. Egy új ütőt, ami nagyon erős. Ugye most újítottak a játékban, tehát már nem csak kinézetük más az ütőknek, mert akkor azt mondanám, hogy miért is fizetnék érte, hanem tulajdonságai vannak. Erejük nagyobb lesz ugye ez a guideline, amit itt láthattok. Ez a kis tucat a karika végén. Ez a kis vonal, ami mutatja, hogy merre fog tovább menni a labdánk. Az ugye nő akkor, hogy milyen a sebessége, és még időt is nyerhetünk vele, azt képzeljétek el. Több időnk lehet gondolkozni egy jobb ütővel. Hú, de csúnya! Hú, de csúnya! Viszont, hát innen nagyjából nem tudja eltenni azt a... Aha. Ja, basszus, én nem tudom eltenni. Na hát innen, most átveszem újra majd az egészet. Mert hogy az igazság, hogy innen, de sajnos bele tud érni. Na mindegy. Basszus. Jó. Hát igen. Ez így pont jó szög. Innen akkor oda be lehet tenni. Szerintem ezt meg is nyerhetjük akár, igen. Nem már, mi a fasz?
Édes Istenem! Hát ez csúnya volt. Na mindegy. Hú. Hát most általában egyébként az emberek, amikor már semmi nincs fent, igen, tehát szoktak ilyeneket elkapkodják, mint hogy az előbb láttátok. Na most viszont ezt már tuzi belőlem, úgyhogy köszönöm. Az előbb láthattátok, hogy izgulásból nem lövi be az ember sokszor, tehát igen, ez szép volt. Szerintem még bőven van időnk pár menetre, ez most lehet egy hosszabb videó, kárpótlásról, vagy hogy mondjam. Hát, figyeljetek, ha még egyet nyerek itt színén, akkor megyünk egy Moszkvát. Nem tudom egyébként, hogy lehet valaki ennyire igénytelen, hogyha már annyit játszik, hogy 11-es szintű legyen, mint a mostani ellenfelem, hogy nem csinál magának egy normális karaktert. Nincsen kép, a neve is az, hogy fú, mi ez magyarul, basszus, mi a quest. Na mindegy, értitek, ez az ilyen próba bácsi. Értitek, az a lényeg, hogy értitek. Mert nem tudok mit csinálni. Ó, de fail. De ez nagyon komoly volt. Hát igazából mit tudnék még elmondani? Hát és igen, ugye ez attól függ végül is, mert úgy van, hogy apumnak van most G3-a, az övét fogom megvenni, mert sokkal olcsóban tudok így hozzájutni hát igazából talán fél éve használja, és ez a 3 giga, most 32 gigás G3, ami neki van, és sikerült rávennem, hogy akkor cserélje le egy G4-re, csak hogy neki ez munkára kell, és hát amíg Magyarországon meg nem jelenik a G4, addig várnom kell. Azt mondták, hogy legrosszabb esetben ez lehet egy-két hónap. Ezt április 28-ai világ megjelenésétől számolják, tehát nem tudom, még bármi lehet. Az biztos, hogy nem sokára megjelenik itt is az LG G4. Jaj, már. Hú. Azaz, igen. Tapsot neki. Egyébként egész ügyesen játszik, csak az a gond ezzel, ha valaki az elején nagyon jó, és utána abba adja, az ellenfélnek nagyon könnyű úgymond lerakni a saját golyóit. Nem félreérteni. Mert onnantól kezdve nincs akadály az egész pályán. Basszus. Na igen, nem ennyire. De sokkal nagyobb eséllyel teheti le. Hát viszont igen, innentől az van, hogy valószínűleg nekem lesz egy bowling handem. Mert ugye az a szabály, hogy előbb kell neki az ő labdájába beleérni a fehérnek. Mármint, hogy minimum hozzá kell érni, de elsőre is. Tehát nem mindegy. Semmi sem mindegy. Ezt innen be is csűrjük. Igen, recharge-olom. Na. Most elvesztettünk 200 poolcoint. Hozzunk. Ho, mázli! Éjjel. Ez szép volt. Tetszett.
Bazeg. Innen még... Ó, de belebírok érni. És figyelj, figyelj, figyelj! Ó, majdnem! Ne, ember. Pedig ez majdnem itt beönt. Ez itt. Hopp, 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 és nyertünk. Nyertem. Ez ekkora bénát. Basszus, valaki lehagyott közben. Egy csomó pulcoint fogok nyerni, hogyha ez most sikerül a héten megtartani ezt a helyezést. Mondjuk egyébként tudjátok, min gondolkoztam? Milyen rohadt könnyű már, hogyha valakinek nincsenek barátai, akkor megnyeri basszus az izét. A winninget. Na, tölts már be. Akkor barátok 4000-et tud nyerni. Most én úgy néz ki, hogy 500-at nyerek, hát az lófasz eddig, de egyébként simán fel tudok kerülni, nézzétek meg, 400-zal van előttem, az egyik gyerek az nagyon gyorsan megvan. Úgyhogy akár 4000-et nyerhetek, de most akkor, ahogy ígértem, játszunk itt egyet. Remélem jól fog menni egyébként, azért nem sokkal több 500, mondjuk olyan, mintha elveszítenék 5-öt, és ez simán összejön, hogyha csak úgy leülök, és akkor nyomkodom össze-vissza, vagy nincs kedvem játszani, és akkor csak itt trollkodok. Ja, hogy ő van, azt a rohadt, ez durva volt. Így nyomkodom, és akkor mi van most? Aj, francba. Tudjátok, mit utálok, amikor valaki olyan jó, hogy elpakolja az összeset anélkül, hogy beleérnék. Mondjuk az egy nagyon jó bontás is kell, tehát... Jó, ez bazd meg. Hops, nem lesz kisípolva. Bakker. Ez szomorú, de innen azt elbírnám tenni. Azaz. Aztán ezt. Bazzeg! De ne! Nézzétek vissza ezt a sarkot. Azt a mindenit, ez csúnya volt. Jó, akkor nézzük csak mennyi ideje megy ez a videó. 13 perce. Még egyet játszok, aztán... Oh, Carlo, édesem! Lassi família. Hú, bakker. Aztán ezt fel is töltjük gyorsan ezt a videót. Én vagyok. Hú, de imádom, amikor nem veszem észre. Nincsen ball spotted. Akkor ezt itt. Szabadság. Szabadság van. I am solid. Bakker. Mindig bontunk. Hú, az enyémből ment le? Nem. Szomorú. Írjuk neki, hogy good luck. Írjuk neki, hogy good luck. Elrakott nekem egyet, kedves. Vesse. Hával. De kedves. Ja, hogy én vagyok ma megint. Ezt utálom.
Bazd meg. Bazd meg. Hát ez szopacs. Ez pont egy ilyen 15 perc körüli videó lesz. Remélem örültek az új videónak. Azt se tudom, hogy nézze még valaki. Get more? No! Én jövök megint. Ez egy nagyon nagy kaki. Így várnám, de ember, most én sem nagyon figyelök. Várnám, hogy végre belő valamit, és nem. Na most, itt az esély, Carlo. Mutasd meg, mit tudsz. Ide fogja lőni. Ez vicces lett volna, ha ezt elrontja. Hoppá. Júj. Most már igazán abba hagyhatná ezt a pakolászást. Nem lehet mázlid. De nekem igen. Miért? Hogy meg... Carlónak nem túl jó a szemmértéke. Carlo. Lement a fehér Carlo. Hogy van ez Carlo? Kerülő Carlo. Carlo a kis mentőhajó. Nem áll. Azt hittem már itt lemész. Meg. Beszartam. Hát és ezt most lehet, hogy megnyerem. Sőt, ez innen elég esélyes. Well played. Állj meg, itt a határ. És nyertem. Na hát akkor ez jó lezárása volt a videónak. 18 perc lett. Most már megint előre dobott barátom elé. Jó. Ide csörög be a pénz. Én nem szeretek nagy tétre játszani, ez így pont jó. Ez a Sydney. És folyton azt akarja, hogy jöjjek Tokióba, de hát majd a nagy büdös ló. Értitek? Úgyhogy ennyi lett volna ez a videó. Sziasztok!